Nos hát sziasztok gyerekek, én Mervin vagyok és ez egy vadonatúj videó, a mai napon pedig fent vagyunk az Ashen Style-on. Nagyon sok ideje készülök már ezzel az egésszel, nagyon vártam, hogy bemutassam ezt a projektet, amin már dolgozok egy pár hete a szerverem, és most eljutottunk oda, hogy bemutassuk, de még mielőtt belevágnánk ebbe a videóba, szeretném mondani azt, hogy a Hungary Life jó voltából 20 000 feliratkozóra sorsolunk egy HyperX Stinger Core Wireless fejhallgatót, nagyon menő kis fejhallgató, rákereshettek meg minden. Discord szerveremen tudtok jelentkezni a nyereményjátékok csatornába, a link pedig hozzá a leírásban van. És egyébként, hogyha eddig nem regisztráltatok a szerver, akkor ne felejtjétek használni a Mervin 2001 kódot, mivel bónuszként 500 000 forintot kaptok. Az egész videóban azt fogjátok látni, hogy miként csináltam pénzt konkrétan a semmiből, persze kellett egy alaptőke, de hogy amint megvolt az a tőke, az csak dolgozni kellett tovább és tovább. Főadminnak írtam egy topikot, amiben igényeltem egy pár interjúrt, azokat lerakta nekem, én pedig azokat pedig továbbadtam. Erről szól az egész sztori, konkrét számokról fogok beszélni, konkrét veszteségekről, konkrét nyereségről, remélem, hogy azért így izgalmasnak tartjátok ezt az egészet. Itt van egy jó pár garázs, amit megigényeltem a mai nap, szám szerint 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, mind a 7-be kis garázs van, és az a lényeg, hogy meg kell őket vásároljam minél hamarabb, úgyhogy ezeket most fel is vásárolom, és el is durrantottunk. Egy csomó pénzt, és most már csak annyi teendőm van, hogy szépen idejövök egyesével az összeshez, kinézem az ID-t, elmegyek a vagyonhoz, itt ingatlanok, és elfelejtettem az ID-jét, 1589, és most ezeket kirakhatom eladásra. Nem tudom, hogy mennyibe tegyem ki, de talán 46 millióba. Ma még olcsók voltak a garázsok, holnaptól viszont drágulnak, és ez volt az egészben a lényeg, hogy így felvásároljam magam, és akkor... Ja, majd feláron tudjam eladni. Oké, és elméletileg megvan az összes garázs, leellenőrzöm, hogy az ár legyen jó, és semmiképp ne legyen 4,6 millió, mert ez egy kicsit bebukna. Oké, és az összes 46 millióban van kirakva. És egyébként gyerekek, így tanácsként, azért mondom el nektek mindezt, és azért mutatom meg nektek mindezt, hogy ne hagyjátok meg másnak ezeket a lehetőségeket, mert én is akkor kezdtem el ezt csinálni, amikor meghallottam azt, hogy mások ezt csinálják, és ilyen olyan összegeket kaszálnak per garázs, hogy az elképesztő. És az a poén, hogy van, aki megveszi ilyen áron őket. Nos, és most a házakat is kirakom eladni. Házakra 98 milliót gondoltam. Elkezdtem ezt az egész ingatlanos sztorét úgy most 2 hete, és most már úgy lejárt a dolog. Igazából egy ilyen löket volt bennem az egész, mivel elkezdték azt élni az adminok, vagy a főadminok, már nem is tudom, hogy a garázsok drágulni fognak. És úgy unblock az interjúrok drágulni fognak. És akkor úgy voltam vele, hogy nekem el kell sietni, én le kell rakassak minél több interjúrt, hogy majd az úgy legyen az enyém. És volt egy trükk is az egészben, hogy nem vont le adót akkor, hogyha kiraktad az interjort eladni. Na már most ezt megoldották. És pont akkor oldották meg, amikor nekem már megvoltak az interjorok, úgyhogy konkrétan 40 interjor volt a nevemen, óránként ilyen több mint 2 millió forintot buktam, és már nem tudom, azon gondolkodtam, hogy oké, akkor én nem járok fel a szerverre. Csak az a baj, hogyha pedig nem jártam volna fel a szerver, akkor nem lett volna mit csináljak. És nagyon sokáig én úgy gondoltam, hogy ezeket az interjúrokat az emberek csak úgy vásárolni fogják. Tehát én kiteszem eladni az interjúrt, és egyből lesz rá egy vevő, aki jön és megvásárolja úgy, hogy én nekem semmit se kell csinálni. Mint kiderült, egyáltalán nem így van. És elég foglalkozós volt a téma, és még foglalkozós is lesz a jövőben, mivel el kellett kezdenem hirdetni a dolgokat, hogy eladóházak, eladógarázsok, és úgy már jött egy pár vásárló, láthattok itt egy szép pár profitot. Every time she closed her eyes.
Az eladások után elsiettem a bankba lerakni a pénzt, mivel időközben bevezettek egy olyan dolgot is a szerverre, hogy 100 millió fölött kézbe megadóztat. Nem tudom pontosan mennyire, 2% vagy ilyesmi, de az éppen elég arra, hogy pénzt bukjál óránként, úgyhogy ja, ajánlom mindenkinek, hogy ne hordjatok pénzt kézbe. Jó volt, hogy elment egy pár interior vagy ingatlan profittal, csak rá kellett jönnöm arra, hogy ez így nagyon időigényes, és nem feltétlen rendelkezem azzal az idővel, ami ehhez a művelethez kell. Így más taktikához folyamodtam, mégpedig a Socialhez. Készítettem az egésznek egy weboldalat. De amit szeretnék mondani az, hogy egyébként egy működőképes taktika volt, dobtam ki ide is ilyen kis vagány ingatlanokat, akár olcsóbban, tehát 2 garázs, 14,5 millió darabja, azok is egyből elkeltek. Arra jöttem rá, hogy az emberek nézegetik ezeket, és egyébként informálódnak ilyen weboldalakon is. Úgyhogy ha ti is beszálltok valami hasonlóba, akár autókereskedés, akár bolt, akár ugyanúgy ingatlanozás, ahogy én csináltam, akkor ajánlom, hogy készítsetek neki egy weboldalat, és próbáljátok reklámozni, akár nyereményjátékokkal, vagy nem tudom. És hogyha ilyen bizniszbe szeretnétek vágni, ne feledjétek, hogy durva lesz. Nagyon sokan csak nézelődni akarnak, nagyon sokan csak kérdezősködnek, nagyon le akarnak alkudni az árakból, és durva lesz, szóval szükség van az idegrendszerre. Már alapból az egész folyamat, ahogy interjút kell igényelni, akár stresszes lehet. Nagyon sokszor így, amikor vártam, hogy behúzzon a főadmin, éppen behúzott egy full random személyt a szobából, néha sorrendbe mennek, néha nem, és akkor mások így elkezdenek felkiáltójeleket írogatni Teamspeaken a nevükbe, hogy minél fentebb kerülnek a listán. Ajánlom mindenkinek, hogy legyen kőből az idegzet, mert másképp ezt tényleg nem lehet csinálni. És hát fontos az is, hogy ne akarjunk túl sokat, mint például ahogy én is tettem, mert nem lesz túl sok. Nincs olyan, hogy túl sok. Sajnos lehet vele keresni munkaárán, de ja. És hát magam elé hoztam most mindent, ami így szám. Oda jutottam, hogy kereskedésre 29 darab interjúrt vásároltam, aminek még körülbelül a fele megvan, szóval még van hátra a teendő. És kezdeném a kiadásokkal. Maga az interjúr lerakás az 162 millió forintba került. Eléggé sós összeg, nem tudom, hogy szedtem én ennyit össze, de valahogy sikerült, mert ennyit költöttem csak interjúrokra. És ezen kívül pontos összeget nem tudok, de egy olyan 60 vagy 70 millió elment a adóra. Számoljunk 70 millióval, mert ez egy kicsit durvábban hangzik, szóval eddig 232 millió forintba került minden. És most beszéljünk a profitról, pont most jött meg egy adó, látjátok, hogy mennyi az óránkénti adóm, nagyon sok, iszonyatosan sok. Szóval minél hamarabb szabadulnom kell az Intiktől. Viszont az eddigi interjúrokból befolyt pénz az nem kevesebb és nem több, mint 445 millió forint. Ami tényleg egy olyan összeg, hogy így eldobnád az agyad, de figyelembe véve a belefektetett időt, munkát, meg azt, hogy főadminhoz kellett járkálnom, így szerintem valójában csak egy korrekt összeg. Elégedett vagyok ezzel. Az elején úgy képzeltem el az egészet, és sokkal több pénz fog jönni, de hát rá kellett hamar jönnöm, hogy ez nem az a dolog, hogy most én ebből hamar meggazdagodok. Hogyha hamar meggazdagodásról van szó, akkor pépézni kell. Tehát azért, ja, de össze lehet szedni így is 200 milliót, és 200 millióból mondjuk már lehet venni egy szép kis házat valahol, vagy lehet venni egy szép kis autót. Úgyhogy, ja, tapasztalatnak nagyon jó volt az egész. Lehet, hogy még a későbbiekben megpróbálkozom ezzel az egésszel. Megmutattam a következő videónak a tartalmát gyorsan, és aztán le is lövöm ezt a videót. Mivel most bekerült egy event a szerverre, mégpedig az alkoholfőzés. Én eddig ezt nem nagyon próbáltam ki, úgy voltam vele, hogy minek próbáljam ki, szerintem sok értelme nincsen. De hát most, hogyha már így event van meg minden, akkor kipróbálom. Egyébként, hogyha elérjétek a 200 liter kifőzött alkoholt, akkor bekerültek egy sorsolásba, ahol egy JBL Quantum 100-as fejhallgatót tudtok nyerni, vagy 2x20 000 HP-t, de egyébként magán ezen a versenyen nagyon durva nyeremények vannak, mint például az első helyzet egy magánsziget. Biztatok mindenkit, hogy szálljon fel a vonatra is kezdjen el eventezni, mert itt azért lehet most összeszedni dolgokat. Autók meg, HLP, szóval egy csomó minden van. Nos, de közben megérkeztem ide a garázsomhoz. Kicsit csak belehukkantunk a pincébe, hogy áll a dolog. Mert egyébként már elkezdtem főzni itt az alkoholt.
És ja, 2%-nál jár a dolog, elvileg 10 óra lesz, még kifűzöm itt a dolgokat, úgyhogy addig még van időm pihenni. Viszont én meg szeretném nektek köszönni a figyelmet, köszönöm szépen, hogy velem tartottatok, nézzetek be máskor is, sziasztok!